Születtem 925 Hódmezővásárhely. Anyuka erdélyi zsidóként Csíkszeredáról menekült el. Végignézte 17-ben, ahogy szüleit lincselik megvadult románok, Vásárhelyre költözött, hozzáment betyár őseivel, különösebben nem büszkélkedő apámhoz. Ella, Magda, Klári, Ernő és én, a legidősebb gyerek mindközött, alkottunk Horthy országában egy boldog, rúzsa mózesi családot. Tudod, kisunokám, én marha erős voltam. 44-ben munkatáborba kerültem. 50 kilós cementes zsákokat kellett fölvinni 20 méter magasban, napi 12 órában. Én felmentem egyszerre 3 zsák cementtel. Túlélésem kegyes szívű hóhérját megáltalkodott sziszifoszként szolgáltam. Az SS tiszt csak nézett. Jutalmul kaptam egy csomag cigarettát. Sok rabinkám odaadta két napi fejadagját egy szál cigért cserébe. Így lett mások csikkéhamvadása, nagyapád csak azért is léte. Felszabadulás után megöltem egy hepciáskodó nácit, de erről nem szívesen mesélek. A bűn az nem lesz könnyebb, még ha az Isten az emberrel bosszúállót is játszik. Vásárhelyre a vasúttól így retúrt kaptam. Az anyátlan, testvértelen létre nyertem örökbérletet. Pisztoly a kutyánk a nyakamba ugrott, apám csak némán állt és zokogott, hogy hatalmas erejével minket meg nem védhetett. A népbíróságban a volt rendőrkapitánynak, aki 44-ben önszorgalomból vagonírozott, üvöltöttem, hogy még neked áll fejed? Fogod be a maskos pofádat! Megöltétek a testvéreimet, a lelkemet, az anyámat, bum! Már ült is a földön a nyilas haverjával együtt. Viszok erős voltam. Tudnának mesélni ezek az öklök. Később repülőtiszt lettem. Bementem az ábóra reklamálni, amikor a repülő barátom bevitték koncepciós váddal. Mert tudod, Zolikán, nem féltem én, csak is az Istentől. De azt meg nem igazán láttam. Születtem 925 Hódmezővásárhely. Mit mondtál, mit is csinálsz, Kálmánkám? Te voltál már itt? Mi ismerjük egymást? Nem tudom, ki vagyok. Nem értem, hol vagyok. Sűrű múltam kavarok. 92 évnyi barázda megroppan. Nagyon erős voltam, most megbotlok jártomban. Mosódik minden, csak anyuka, testvérek, megyek már hozzátok. Kik vagytok? Miért vártok? Mutassatok nekem egy szebben rosszát.